Sziasztok! A mai részünk egy olyan antilopfajról szól, amely egyszer már kihalt a vadonból. A kartszarvú antilop az emlősök osztályának párosúlyú patások rendjébe, a tülkösszarvak családjába és a lóantilopformák alcsaládjába tartozó faj. A lóantilopformák alcsaládján belül a 4 oryx faj egyike. Valamikor egész Észak-Afrikában elterjedt volt, de 2000-ben vadon kihalt fajnak nyilvánították. A vadon kihalt faj azt jelenti, hogy ismereteink szerint csak fogságban élnek egyedei. A tudomány számára Oryx algazel névvel elsőnek Lorenz Oken írta le 1816-ban, aki német természettudós, botanikus és ornitológus volt. Mint oly sok másik faj, a kartszarvú antilop is többször részese volt különböző rendszertani besorolásnak és áthelyezésnek. Viselte már az Oryx tao, az Oryx leucoryx, az Oryx damma, az Oryx dammah, vagyis H-val a végén, az Oryx bezoarticus és az Oryx ensicornis neveket is. Valószínűleg anélkül, hogy tudott volna mindezekről. Oryx ammah névvel 1826-ban illette Philipp Jakob Kretschmar, német orvos és ornitológus. Egy évvel később átnevezték Oryx leucoryxra, de ez nem maradhatott, mivel akkor már az arab bejza szinonimája volt, habár annak tudományos neve akkoriban az Oryx beatrix volt. Emiatt a kartszarvú antilop visszakapta az Oken által adott Oryx algazel nevet. Több mint 100 év után 1951-ben Sir John Ellerman és Terence Morrison Scott brit természettudósok észrevették, hogy az Oryx algazel tudományos név nem állja meg a helyét, ezért 1956. januárjában a Nemzetközi Zoológiai Nomenklatúra Bizottság elfogadta a mostani tudományos nevét, az Oryx dammah-ot. H-val a végén. Azóta sikerült többé-kevésbé megtartania ezt a nevet, habár egyes írásokban még utána is nevezték Oryx gazella taoként. Sajnos a vadonban élt életét nem tudta ilyen sikeresen megtartani. Az Oryx megnevezés az ógörög orux szóból ered, amely jelentése egy gazella vagy egy antilop, habár azt is írják, hogy eredetileg csákányt jelentett a szó. A dammah fajnév a latin damma szóból ered, ami dámvadot vagy antilopot jelent. Vagy az is lehetséges, hogy az arab nyelvből származó dammar szóból ered, ami juhot jelent. Szerinted a latin dammah vagy az arab dammar szó a nyerő? Írd meg kommentben. Minden esetre a magyar megnevezését a hátrahajló, szabjához hasonlító szarváról kapta. Az Oryx nemből egyedül a kartszarvú antilopnak nem egyenes a szarva. Az angol neve a Scimitar Horned Oryx. A Scimitar handzsárt jelent, ami egy közel-keleti ívelt törféle. A vadonban a Szaharát alkotó sivatagokban, félsivatagokban és száraz füves pusztákban élt, vegyes nemű csordákban, 2 és 40 közötti létszámmal, és a csordákat felnőtt bikák vezették. A bikák gyakran küzdöttek egymással, de ezek a küzdelmek nem tartottak sokáig és nem voltak durvák. A fő előfordulási területei Észak-Afrika középső részei voltak, azon kívül egy keskeny sáv Nigertől Csádig és a Szahara egyéb peremvidékei. A Száhil-öv egyes részein is voltak állományok. Pontosabban Algéria, Burkina Faso, Csád, Egyiptom, Líbia, Mali, Mauritánia, Marokkó, Niger, Nigéria, Szenegál, Szudán, Tunézia és Nyugat-Szahara területein volt őshonos. Az esős évszakban a csordák a Szahara belsejébe vándoroltak. Ezeken a vándorútakon a kisebb csordák akár több ezer egyedes csapatokra álltak össze. Csád füves pusztáin valamikor még 10 000 egyedes csordát is láttak. Az 1970-es években a teljes populáció 95%-a élt Csádban. Az északi állomány kihalás közelében volt már a 20. század előtt. Amikor az európaiak betelepedtek az elterjedési területeinek a déli részeire is, a déli állomány is rohamosan csökkenni kezdett, mivel elterjedt a nagymértékű vadászata a trófeáik, bőrük és húsuk miatt. A második világháború és az 1960-as években kezdődött csádi polgárháború szintén nagymértékben hozzájárult a kihalásához, hiszen a katonák és az éhes menekülő emberek is vadázták a húsáért, és a lőfegyverekkel a vadászata könnyű volt. Ugyancsak az emberek elfoglalták az itatóhelyeket is, ezzel megpecsételték a sorsát.
1985-ig becslések szerint még élt a vadonban 500 egyedet Csádban, de 1988-ra ez lecsökkent néhány egyedre. 2000 után még nem hivatalos beszámolók állították a vadonban élő létezését Csádban és Nigerben, de 2001-ben és 2004-ben nagymértékű megfigyeléseket végeztek ezen a téren, és sajnos nem találtak semmi bizonyítékot ezekre. Kis vízigényével és remek hűtőrendszerével jól alkalmazkodott a forró környezetéhez. Vízbőség idején folyadék leadásával le tudja hűteni a testhőmérsékletét, de mivel a környezete miatt inkább tartalékolnia kell a vizet, ezért egy különleges módszert alkalmaz erre. Vagyis, ha nagy a forróság, akkor a hőmérséklet kiegyenlítéshez a párologtatással való hűtés helyett inkább megemeli a saját testhőmérsékletét 46,5 Celsius fokra. Nesze neked láz! A kartszarvú antilop marmagassága nagyjából 100-130 centi közötti, a súlya a bika esetén 140 és 210 kg között van, míg a tehéné jelentősen kisebb, 90-140 kg közötti. A farok 45-60 cm és a szarvasmarha farkához hasonló, vége hosszú szálas bojt. A faj nemi kétalakúsága főleg a méretben nyilvánul meg, egyébként mindkét nem visel 100-120 cm hosszú szarvat, de a tehén szarva karcsúbb. Szarvuk szimmetrikus és annyira vékony, hogy könnyen letörhet. Mivel szarva állandó, a letört szarv soha nem nő vissza. Lába nagy szélesre szétterül, a homokos sivatagban való járáshoz tökéletes. Szőrzete fehér, a toroktól a melléig vöröses-barna foltok láthatók, a fejtetőn, a szemei körül és az óra fölött fekete és sötétbarna minták vannak. A borjak sárga szőrzettel születnek, de 3 és 12 hónapos koruk között felveszik a felnőttkori színeiket. A természetes élőhelyein a kartszarvú antilop cserjék és bokrok leveleivel, perjefélékkel, egyéb lágyszárú növényekkel, posgásokkal, termésekkel, gumokkal, gyökerekkel és gyümölcsökkel táplálkozott. Az olyan növényeket szerette, amelyeknek nagy volt a nedvesség tartalma. Ha ilyenekből elegendő mennyiséghez jutott, akár 9-10 hónapig is kibírt a víz nélkül. Udvarláskor a bika és a tehén egymás mellé állnak ellenkező irányba nézve, majd elkezdenek egymás körül forgolódni, egészen addig, amíg a tehén felkészül a következő rituáléra, a bika fogadására. Ha a tehén mégsem áll készen, akkor elfut, majd ellenkező irányból próbálkoznak újra. A szaporodási időszakban a tehén párzási kedve csak 24 órát tart. Ha ez időben nem sikerül bikát fogadnia, akkor megvárja a következő időszakot. Az ellések főképp március és október között történnek, de a jobb életfeltételek esetén gyakrabban is szaporodhatnak. A bikának az állatkertekben főleg ősszel van kedve befogadtatni magát tehénnel. A vemhesség 9 hónapig tart. A tehén elhagyja a csordát egy héttel az ellés előtt, majd életet ad egy 10-15 kilós borjúnak. Ritkán történik ikerellés. Néhány óra elteltével együtt csatlakoznak a csordához, de minden szoptatás alkalmával néhány órára elvonulnak. Az elválasztás 3,5 hónap után kezdődik, és nem sokkal ezután a borjú önálló lesz. A borjú születése után nem sokkal a tehén újra hajlandó lesz a párzásra, így egy évben akár 2 borja is születhet. Az ivarérettséget mindkét nem 1,5-2 éves korában éri el. A kartszarvú antilop átlagos élettartama 15 év, de akár 20 évig is élhet. Sőt, a Smithsonian Nemzeti Állatkertben egy tehén 21 éves korában pusztult el. Természetes ellenségei az oroszlánok, a leopárdok, a gepárdok, a hiénakutyák és a hiénafélék voltak, de a borjaikat az afrikai farkasok és a nagytestű sasok is rabolták. És most egy picivel jobb információ. Manapság Tunéziában, Szenegálban és Marokkóban tenyészprogramok folynak, hogy megmentsék a fajt. A ráadásnak az Amerikai Egyesült Államokban, Texas államban is van egy magángyűjtemény, ahol egyéb egzotikus állatok mellett ezt a fajt is tenyésztik. 2016-ban visszatelepítő program is indult, és Csádban létrehozták az első csordát, amely habár egy védett területen, de szabadon mozoghat, emiatt a fajt 2017-ben a vadon kihalt kategóriából visszahelyezték a súlyosan veszélyeztetett kategóriába. Azóta még több állatot engedtek szabadon.
Tulajdonképpen a világon több nemzeti parkban él több ezer példánya, de mivel ezek bekerített területek, ezért nem lehet őket szabadon élő állatnak nevezni. Emiatt egészen jó kilátások vannak a faj megmentésére. Sajnos Amerikában és a Dél-Afrikai Köztársaságban sportvadászati célból tenyésztik. Az ókori Egyiptomban szelídítették ezt az antilop fajt is. Elképzelések szerint húsáért és az isteneknek való áldozatként tartották. A gazdag rómaiak is tartottak kartszarvú antilopokat. A szaharai, szahíli emberek számára ez volt az egyik legkedveltebb zsákmányantilop. A bőre igen kiváló minőségű, még a középkorban is nagyra becsülték. Például a középkorban az afrikai Rio de Oro királya 1000 darab pajzsot küldött Spanyolországba, amely kartszarvú antilop bőrből készült. Ugyanakkor a bőrét kötélkészítéshez és lószerszámokhoz is felhasználták. A Washingtoni Egyezmény, vagyis a CITES egyes függelékében szerepel a faj, vagyis a kihalás veszélye fenyegeti. Szerepel továbbá a Vándorlófajok konvenciója egyes függelékében, és a Vándorlófajok konvenciója száhel-szaharai antilopok megmentéséért kidolgozott cselekvési tervben. Magyarországon csak a debreceni Nagyerdei Kultúrparkban él egy példány. Köszönöm, hogy megnézted! Szorítsunk együtt, hogy ez a faj is sikeresen megmentődjön. Sokat segít nekem, ha megnyomod a like gombot, hogy könnyebben eljusson a videó másokhoz is. Írd meg a véleményed kommentben, szívesen olvasom a hozzászólásokat. Beszélgetés véget csatlakozhatsz a leírásban található Discord szerveremhez és a www.planetzoo.hu oldalhoz, hogy együtt olvassunk híreket az állatvilágból. Sőt, lehetsz akár te is a hírosztók között. A regisztráció ingyenes, csak engedélyeztetéshez kötött, és nem folyik rajta semmiféle gazdasági tevékenység. Csak önkéntes munkán alapuló ismeretterjesztés. Ne feledd azt sem, hogy a Planet Zoo játékhoz magyarítást is tölthetsz le a leírásban megjelent linken. Sőt, szívesen látják az új önkénteseket is. Legyen szép napod!